Kapuváron augusztus 20-án emlékeztek államalapító Szent Istvánra. Ezer év múlt el, s még 12, mikor Isten kegyelméből magyar király lettél. Megalapítottad népednek a hazát, minden magyaroknak drága, édes honát. Ezt ünnepeljük az új kenyér havában, Szent Istvánt köszöntve hálaimádsággal. Kondorosi K. András versoraival tisztelettel köszöntöm Önöket, Kapuvár város önkormányzata és Hámori György polgármester úr nevében, Szent István király, Magyarország fővédőszentjének ünnepén, magyar nemzetünk egyik legősibb ünnepnapján. Az ünnep dátumát Szent László király tette augusztus 20-ára, mivel 1083-ban 7. Gergely pápa hozzájárulásával ezen a napon emeltették oltárra István király relikviáit a székesfehérvári bazilikában, ami a szentély avatásával volt egyenértékű. Nemzeti ünnepeink között augusztus 20-a az, mely napfényes eseményeink közé tartozik, hisz alig vetődik rá a gyász, vagy bármer szomorúság árnyéka. Magyar népünk büszke erre a napra. Tisztelt ünneplők! Az ősi hagyományt folytatva Lovashinton érkezett a Kapuvári Lóbarátok Egyesülete és a Kapuvári Népviseletesek közreműködésével a Szent Anna plébánia templom oltárára, a Szent Mise kezdetére az új kenyér. A 9 órai ünnepi Szent Misén az új kenyér megszentelése, megáldása megtörtént főtisztelendő Radó Tamás plébános úr celebrálásában. Ünneplésünket most itt Szent István és Boldog Gizella szobránál folytatjuk. Kérem, hallgassuk meg a Kapuvári Hágyn vegyes kar műsorát. A kórus előadásában hallhatjuk Jászai Horvát Elemér Szent István király című versének zenés feldolgozását, majd Olái Bolya Magyarország című dalát. Magyarok, dicső szent királyok,
Tisztelt ünneplők! Nagy tisztelettel felkérem ünnepi beszédének megtartására Ivanics Ferenc urat, a Győr-Moson-Sopron megyei közgyűlés alelnökét. Szent István királyunk sok bölcsességet hagyott ránk. Ezeket összefoglalta egy füzetben, amit fiának írt elméletileg, de 1000 éven keresztül jelképesen mi is a gyermekének érezhetjük magunkat. A bölcsességek még most is megállják helyüket. A 21. századból visszatekintve a majd 1000 évvel ezelőtti 11. évszázadra azt mondhatjuk, hogy a Szent Királyok évszázada Magyarország alapjait kősziklára helyezte. Megmutatom neked a bölcsesség útját. Egyenes út lesz az, melyen végigvezetlek. Írja az Intelmekben. És 1000 év múlva igazat kell adnunk Istvánnak. Mert amit leírt, az még ma is megállja a helyét. Pedig nem voltak könnyű idők. Ha egy kicsit korábbra tekintünk, akkor azt mondhatjuk, hogy a magyarok nyilaitól rettegő Európa lassacskán megtanulta, hogyan kell a magyaroktól megvédeni magukat. 955-ben az augsburgi vagy lechmezei csatában a magyarok vesztettek. Nem nagy vérveszteség volt, de a csatát elvesztették. Egy manőver révén átkerültek a folyó túlsó felére, hogy meglepjék a németeket, de a hajnalban leeső eső miatt
az íjakat le kellett engedni, és így nem tudtak ezzel a fegyvernemmel bánni, ami a magyarok legerősebb fegyverneme volt. A közel harcban aztán a páncélos németek elkalapálták a magyarokat. 1066 év után és 10 nap után ezt bevallhatjuk, hogy bizony azt a csatát elvesztettük. De a magyarok mégis tanultak ebből a vereségből. Lassacskán megértették, hogy a kalandozás kora lejárt. Ezután már csak kétszer mentek el kalandozni. Taksony vezér 972-ben meghal, és helyette Géza lesz a fejedelem. Géza az, aki megérti az idők szavát, és 972-ben Ottótól kér segítséget, hogy felvegye a keresztséget. Fel is veszi a keresztséget öccsével együtt, a Stephanus nevet veszik fel a keresztségben, ami megkoszorúzottat jelent, megkoronázottat jelent. Az öccse a Mihály nevet veszi fel, és ezzel elindul Magyarország és a kereszténység története, együttes története. Amikor a bölcsesség útjáról beszél István, akkor már az apjától tanulja, hogy hogyan is kell a bölcsesség útját járni, mert Géza egy nagyon okos cselekedetet tesz 973 tavaszán. A német császár összehívja a birodalmát egy nagy gyűlésre. Mennek a lengyelek, a dán király ott van, a cseh király, bolgárok, olaszok, sok mindenki. Géza nagyon okosan nem megy el erre a gyűlésre, hanem helyette 12 magyar urat küld el. A jelenlét megvan, ugyanakkor megmutatja, hogy Magyarország nem a német-római császárság része. A magyar fejedelem nem hódol be a német-római császárnak. Egyenlő partnernek tekinti magát. És ez a partnerség a későbbiekben természetesen tovább fejlődik, és eljutunk 15-20 évvel későbbre, amikor is Géza egyetlen fiának feleséget keres. És ezt a történetet ezért mondom, mert olyan szobor előtt állunk, ahol Boldog Gizellával együtt ábrázolják Szent István királyt. Utána néztem, az én tudomásom szerint 13 ilyen szobor van Magyarországon, ahol ketten együtt szerepelnek. Vannak még domborművek, vannak még különböző ólomüveg ablakok, de szobor 13 van Magyarországon, és ebből a 13-ból 3-at az a Kligl Géza készített, aki ezt a szobrot is elkészítette. Szegeden van egy ilyen, itt Kapuváron van egy ilyen, és 8 évvel ezelőtt Jászapátiban avattak még egy ilyen szobrot. Mi a jelentősége ennek a 21. századból visszanézve? Az, hogy a házasság révén sokkal erősebbek vagyunk. A férfi és a nő házassága révén. Pedig Gizella nem adta könnyen magát. Amikor megtudta a család, hogy a magyar fejedelemnek a fia fogja feleségül venni Gizellát, akkor mindenki ellenkezett. Volt egy Gerberga nevű főapátnő, aki a nagynénje volt a Gizellának, az ő kolostorában élt Gizella. Ő semmiképpen sem akarta, hogy ez a házasság megvalósuljon. Nagy nehezen kitalálták 995-ben, meghívják a magyarokat, mutatkozzanak be, hát mégiscsak tudjanak találkozni velük. A németek abban reménykedtek, hogy majd kiderül, hogy ezek a barbár népek mennyire alkalmatlanok egy ilyen Frigyre, és akkor elrendeződik minden. Nem ez derült ki. Szent István okosan, elegánsan, európai módon viselkedett. A ravasz Gerberga nővér még egy dolgot kitalált, mert nem volt rossz ez az István király, na de még egy próbát tetetett vele, és úgy hozta, hogy a két fiatal az egy meghatározott helyen találkozzon. Gizella kint imádkozott a kolostor kertjében egy szobor előtt. Ott szervezte meg a találkozót, és kíváncsi volt arra, hogy István hogyan viselkedik. De István tudta, hogy mit kell tenni. A fegyvert letette a kertnek a szélén. Csendben odament Gizella mögé, nem zavarta meg az imádkozásban, fejet hajtott a szobor előtt, és megvárta, amíg Gizella befejezte az imádkozást. Ekkor már Gerberga nővérnek sem volt semmiféle érve a Frigy ellen. És megvalósult.
Gizala eljött Magyarországra, egy évvel később összeházasodtak, még egy évvel később óriási teher nehezedett az ifjú párra, hiszen meghal Géza, és 997-től István lesz a magyarok vezetője. István is pontosan tudta, hogy mit kell tenni, hiszen 3 évvel később, 1000 karácsonyán, az eredeti naptár szerint, a módosított szerint 1001. január 1-én királlyá koronáztatja magát, európai szokások szerint. És innen indul el az a történet, amit sokszor, sokat hallhatunk, hogy István európai módon hoz törvényeket, megpróbálja úgy irányítani Magyarországot, hogy át tudja vezetni a magyarokat a kalandozókorból egy biztos ország irányába. Persze ez nem könnyű, hiszen még Szent László király törvényeiben is olvashatjuk és hallhatjuk, hogy a pogány szokások ellen még törvényeket hoznak. Másfél évszázaddal később, egy évszázaddal később. És tulajdonképpen ez a hosszú átmenet, ez nem lehetett könnyű a mindennapokban. A templomokban az ispánok segítenek, ugye István király megalakítja a vármegyéket, a vármegyék elején vannak a főispánok, és a főispánok segítségét kérik, mert hogy a templomban nem tudnak viselkedni a magyarok. És aki rosszul viselkedik, az bizony kikergetik a templomból, néha még büntetést is kapnak, van úgy, hogy kikötik a templom oldalához. Lassacskán megtanulják a magyarok, hogy hogyan kell keresztényi módon viselkedni. Nem könnyű tanuló út volt. Szent István király ebben az intelemben, amit az előbb elmondtam, a bölcsesség útjáról egy betűvel nem írja, hogy a bölcsesség útja az könnyű út lesz. Azt írja, egyenes út lesz. De mindannyian tudjuk, az egyenes utat járni néha a legnehezebb. De itt állunk 1000 év után, és járjuk ezt az egyenes utat, néha egy kis varga betűkkel, de valahogy mindig visszatalálunk. És nekünk, 21. századi magyaroknak az a feladatunk, hogy ezt az utat megtartsuk, és tovább menjünk rajta. A hagyományainknak, a kultúránknak megfelelően. Manapság sok vihar van a világban. Sok mindenről beszélünk. Az internet szabadsága az sokféle szabadságot ad, olyan információkhoz is hozzájutunk, amikhez nem biztos, hogy kéne. De megkapjuk. Innentől kezdve sokkal nagyobb felelősség van az egyénen, hogy hogy viszonyul a közösséghez. Kapuvárra azért jól jönni, mert itt érzi az ember a közösség erejét. Itt érzi azt, és a atya megfogalmazta a mise végén, mert szerintem a püspök atya is látja ezt, hogy a káplánokat mindig ide küldi, tanulni, mert itt lehet rendesen tanulni. Egy ilyen közösség az meg tudja mutatni, hogy mire képes. És ezt Kapuvár fejlődésén, polgármester úr most már másfél évtizedes vezetésével, ez látható. Hatalmas a fejlődés, gyönyörű várossá alakul Kapuvár. Korszerű várossá. De a korszerű városban kell megtartanunk a régi értékeket. Azokat az értékeket, amiket ránk hagynak. Istvánnak és Gizellának nem volt könnyű élete. 5 gyerekük volt. 3 lányuk és 2 fiúk. Mindegyiket eltemették. Mindegyiket. Nincs nagyobb teher egy szülő számára. Ráadásul egy ország vezető királynak, aki megpróbálja a fiát arra igazítani, arra az útra irányítani, ami szerinte a legjobb és bebizonyosodik évszázadokon keresztül, hogy a legjobb volt, ez elveszti a fiát. Őrült teher. De mégis ebben az utolsó fohászban, ami Istvánnak megadatott, a Szűz Máriának ajánlja az országot. És kijelöli az útját. És minket is gyermekének tekint. Utána nem könnyű idők jönnek. Gizella még néhány évig Magyarországon tartózkodik, de aztán a viszályok, azok végül is elkergetik, 1044-ben visszamegy Bajorországba, és pár évvel később hal meg. Tisztaságával, elkötelezettségével, férje melletti folyamatos kiállással bebizonyította, hogy a magyar-német barátság az milyen erős tud lenni. Bár ez a bajor-magyar barátságot erősíti, de azt gondolom, hogy jóban vagyunk mi a Baden-Württembergiekkel is, hiszen ővelük is lehet jó kapcsolatot építeni. De a magyar-német barátság és ez a szövetség évszázadokon keresztül végigkísért bennünket. Vannak jó és vannak rossz oldalai is ennek a történetnek.
Azért is említem ezt, mert tegnap augusztus 19-én Sopronban a Páneurópai Piknik színhelyén ünnepeltünk, és ott teljesen természetes módon hangzik el a magyar és a német himnusz. Mindig közösen ünneplünk. Mert tudjuk, hogy lehet, hogy ezer évvel ezelőtt elkezdtünk egy utat, de 1989-ben közösen a magyar és a német nép bontotta szét azt a rendet, amely szörnyű károkat okozott a 20. századi Európában. Egységes Európa alakult ki. Az együttműködés révén. Most a 21. század elején megkérdőjeleződnek az értékek. Sok mindenen elgondolkodunk. De az európai út, amit Szent István kijelölt, az számunkra egyértelmű, az egyedül járható út, ide tartozunk, ezt a kultúrát gazdagítottuk évszázadokon keresztül tudásunkkal, hitünkkel, szorgalmunkkal. Ezt kell járnunk, és nem szabad megijednünk attól, hogyha néha valakik új dolgot akarnak kitalálni, olyat, ami nem a kultúránkban illik. István király tanítása végezetül még egy dolgot ránk hagy. A 10 pontból áll, ugyanúgy, mint a 10 parancsolat, a hit fontosságával kezdődik, és a 10. pontban az erények felsorolásával és az ahhoz való hűséggel próbálja inteni fiát a jövőre. És az erények között felsorolja mindegyiket, amikben fontos a mértékletesség, fontos a szemérmesség, fontos az elkötelezettség, fontos az, hogy a mindennapokban tudja az egyenes utat járni. Az erények megtartása nem könnyű dolog. A mai rettenetesen átszőtt világban nem egyszerű dolog. Miért nem? Akkor itt állunk egy házaspár szobola előtt, és gender viták zajlanak a világban, akkor nem tudunk mit kezdeni ezzel. Azt gondolom, hogy ezt mindenkinek magának kell eldöntenie. De ebben is a megbocsátás, a megértés, a szeretet kell, hogy a legerősebb legyen. A keresztényi megbocsátás. Ebben kell, hogy legyünk a legerősebbek. És abban a hitünkben, hogy a házasság szentsége tud erősen végigvinni minket ebben a világban. És úgy leszünk erős családok, úgy leszünk erős közösség. Ha ezt megtartjuk, megértjük és elfogadjuk, hogy sokszínűek vagyunk, sokoldalak vagyunk, sokfélék vagyunk, de megtartjuk a fő csapásirányt, akkor azt gondolom, hogy hűek tudunk maradni a Szent István király által kijelölt, bölcsességet megmutató egyenes úthoz. Nem könnyű, járjuk közösen, mert úgy erősebbek vagyunk. Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönjük Ivanics Ferenc úrnak az ünnepi beszédét. Köszönjük, hogy gondolatait megosztotta velünk. Tisztelt ünneplők! A megemlékezésünk következő részében a tisztelegni szándékozók, kérem helyezzék el koszorúikat, első keresztény magyar királyunk, Szent István és felesége Boldog Gizella szobránál. A koszorúk elhelyezése közben a Mihálka Jenő fúvor zenekar játszik. Kapuvárváros önkormányzat és Ivanics Ferenc úr az ünnepség szónoka. Sopron megyei katasztrófa védelmi igazgatóság kapuvári kirendeltsége. Thank you.
Szentségi Általános Iskola. Szent Vince Katolikus Gimnázium, Általános Iskola és Óvoda. Hagyományőrző íjász egyesülete. Demokratikus Koalíció nevében Szabó Zoltán képviselő. Ünneplők. A magyarság történelmének első kiemelkedő nagy alakja Árpád fejedelem volt, akit honfoglalásunk vezetőjeként tisztelünk, és akinek dinasztiáját a Magyar Királyság első nemzeti uralkodó családjának ismerjük el. 907-ben hunyt el Árpád vezér, akinek uralma alatt foglalta el a magyar nép a Kárpát-medencét. Árpád és hét vezére tiszteletére a kopjafáknál koszorút helyezel Kapuvárváros önkormányzata. Thank you.
ünnepségünk itt, a Szent István és Boldog Gizella szobránál véget ért. Köszönjük, hogy eljöttek, és együtt emlékezhettünk, ünnepelhettünk. További szép ünnepnapot kívánok a szervezők nevében mindnyájuknak.